Ma olyasmit fogok megosztani veletek, ami teljesen át fogja alakítani a valóságról alkotott képeteket és a bennetek rejlő erőt. Mi lenne, ha azt mondanám, hogy a feladás lehetetlen? Hogy minden, amit elképzeltél, már most megteremtődik? Próbáltál már valaha is manifestálni valami fontosat az életedben, az álommunkát, a különleges kapcsolatot, vagy az anyagi bőséget, amire annyira vágysz? De úgy érezted, hogy semmi sem történik. Talán arra gondoltál, hogy feladod, bedobod a törülközőt, és elfogadod, hogy talán ez nem neked való. Ha azonosultál ezzel, ez a videó kifejezetten neked készült. Ma Neville Goddard, a tudatos manifestáció egyik legnagyobb mesterének egyik legerősebb előadásába merülünk bele, hogy megértsük, miért nem adhatod fel soha. Mert a képzeleted már most, ebben a pillanatban is a valóságodat teremti, akár tudatában vagy, akár nem. Tudod, miért adják fel oly sokan éppen akkor, amikor már éppen elérnék a céljaikat? Mert nem értik meg azt az alapvető igazságot, amit Neville tanított nekünk. A képzelet nem hiába való fantázia. Ez Isten saját teremtő ereje benned. Amikor becsukod a szemed és elképzelsz valamit, nem csak álmodozol. Szó szerint elültetsz egy magot a tudatod végtelen kertjében. És ahogyan egy magnak is időre van szüksége, hogy kicsírázzon a föld alatt, mielőtt megmutatja első hajtásait, megnyilvánulásaidnak is szükségük van egy kihordási időre, mielőtt materializálódnak a fizikai világban. De itt a titok, ami ma mindent megváltoztat számodra. Még akkor is, amikor nem látsz semmit történni a külvilágban, egy isteni és csalhatatlan folyamat van folyamatban. Olyan ez, mint egy terhes nő. Nem látja a baba kialakulását, de teljes mértékben bízik abban, hogy növekszik benne. Látod, amikor igazán megérted, hogy a képzeleted Isten teremtő ereje munkálkodik, a feladás lehetetlenné válik. Olyan ez, mintha megpróbálnád feladni a légzést, akár meg is próbálhatod, de a tested továbbra is lélegezni fog, mert ez az alapvető természete. Ugyanígy a képzeleted is folyamatosan teremt, folyamatosan manifestál, mert ez az isteni természeted. Az egyetlen választásod valójában az, hogy tudatosan használod ezt az erőt, arra irányítva, amit szeretnél, vagy hagyod, hogy alapból működjön, és még többet teremtsen az életedben. Szóval, kedvesem, amikor úgy érzed, hogy fel akarod adni, emlékezz, nem adhatod fel azt, ami vagy. Te egy teremtő lény vagy, aki az univerzum teremtő erejének képére és hasonlatosságára teremtetett. Képzeleted nem egy eszköz, amit használsz. Ez az, aki legmélyebb lényedben vagy. Tehát legközelebb, amikor kétségek támadnak, amikor a külvilág ellentmondani látszik az álmaidnak, emlékezz, a képzeleted már teremt. Csak annyit kell tenned, hogy hű maradsz hozzá, figyelmeddel és rendíthetetlen hiteddel táplálod, és nézd, ahogy a megnyilvánulás csodája tökéletes időben kibontakozik. Erősebb vagy, mint gondolnád. Te vagy az isteni teremtés lényege működés közben. És most, hogy ezt tudod, hogyan is adhatnád fel? Képzeld tovább, higgy tovább, maradj az, aki valójában vagy, a valóságot tudatos teremtője. Ne feledd, nem az a kérdés, hogy megvalósulnak-e az álmaid, hanem az, hogy mikor. Mert minden, amit hittel és érzéssel elképzelsz, már a tiéd a teremtés láthatatlan birodalmában. Az egyetlen feladatod, hogy hűséges maradj ehhez az igazsághoz, amíg az meg nem nyilvánul a látható világban. És most szeretném, ha megosztanád velem a hozzászólásokban, milyen álmodról akartál lemondani, de most, hogy megértetted isteni erejét, tovább táplálod majd tudatos képzeleteddel. A te történeted pontosan az az inspiráció lehet, amire valakinek szüksége van ahhoz, hogy ő se adja fel. Gondoltál már arra, hogy minden, amit magad körül látsz, abszolút minden, csak a benned lévő tükörképe? Ez az egyik legnagyobb kinyilatkoztatás, amit Neville Goddard hozott nekünk. A tudatosság az egyetlen valóság. Nincs odakint egy tőled elkülönült világ. Amit valóságként tapasztalsz, az egyszerűen csak egy óriási tükör, amely visszatükrözi belső tudatállapotodat. Gondolj csak bele! Észrevetted már, hogy egyes napokon, amikor jó érzéssel, magabiztosan és boldogan ébredsz, úgy tűnik, mintha az egész világ összeesküdött volna a kedvedért? A forgalom jobban áramlik, az emberek kedvesebbek, a lehetőségek varázsütésre megjelennek. És más napokon, amikor szorongva vagy aggódva ébredsz, és úgy tűnik minden rosszul megy, ez nem véletlen, kedvesem. Az univerzum alapvető törvénye működik. A tudatod, a legmélyebb gondolataid, érzéseid és hiedelmeid folyamatosan alakítja a valóságról szerzett tapasztalataidat. Ha állandóan frusztrált vagy, egyre több olyan helyzetet találsz, ami miatt frusztrált leszel.
Ha a hiány mély érzését hordozod magadban, a világ egyre több bizonyítékot fog mutatni neked arra, hogy nincs elég. De, és itt jön a legerősebb rész, ha a bőség, a hála és a jólét tudatállapotát ápolod, az egész univerzum úgy szervezi át magát, hogy ezt az állapotot tükrözze vissza neked. Olyan, mintha egy varázstükör előtt állnál. Ha mosolyogsz, a tükör visszamosolyog. Ha ráncolod a homlokod, a tükör is ugyanezt teszi. A valóságnak nincs más választása, mint hogy megfeleljen a tudatállapotodnak, mert az a te külső tudatod. Hadd tegyek fel neked egy fontos kérdést. Mit vetítettél a világodba? Milyen tükörképet láttál a valóságod tükrében? Ha nem vagy elégedett azzal, amit látsz, a jó hír az, hogy megváltoztathatod a tükörképet, ha először megváltoztatod az általad kivetített képet. Elmondok neked egy erőteljes dolgot, ami az egyik követőmmel történt. Maria mindig panaszkodott, hogy nincs elég pénze, hogy túl sok a számla, és hogy nehéz az élet. És tudod mit? Pontosan ezt látta a valóságában. Még több számlát, még több nehézséget, még több hiányt. Aztán megtanulta ezt az elvet, amit most megosztok veletek. Elkezdte tudatosan megváltoztatni a belső állapotát. Annak ellenére, hogy a bankszámláján kevés pénz volt, elkezdte bőségben érezni magát. Elkezdett hálás lenni azért, amilyen már volt. Elkezdte magát gazdagnak és sikeresnek látni. Először külsőleg semmi sem változott. Kitartott, mert tudta, hogy a külső valóságnak nincs más választása, mint alkalmazkodni az új tudatállapotához. És tudják, mi történt? Kevesebb, mint 3 hónap múlva olyan állást ajánlottak neki, ahol a korábbi fizetésénél 3-szor magasabb volt a fizetése. Véletlen egybeesés? Nincs olyan, hogy véletlen, ha megérted a tudatosság törvényét. Látod, a külső világod olyan, mint egy mozivetítő. A film, ami az életed vásznán lejátszódik, pontosan az, amit belülről vetítesz. Ha meg akarod változtatni a filmet, akkor először azt kell megváltoztatnod, amit kivetítesz. A gondolataidat, a hiedelmeidet, a legmélyebb érzéseidet. Ezért van az, hogy amikor Neville azt mondja, hogy a tudatosság az egyetlen valóság, akkor nem metaforikusan beszél, hanem szó szerint. A tudatosságod az univerzum teremtő ereje, amely rajtad keresztül fejezi ki magát. Ez Isten munkája, aki a valóságot a te belső állapotod szerint formálja. És itt jön a legkülönlegesebb rész. Megvan a hatalmad, hogy megválaszd a tudatállapotaidat. Nem vagy a gondolataid vagy érzéseid áldozata. Te vagy az uruk. Most rögtön eldöntheted, hogy melyik tudatállapotban szeretnél élni. Bőséget akarsz? Kezdj el a bőség tudatállapotában élni. Szeretetre vágysz, lakjatok a szeretet tudatállapotában. Sikert akarsz? Élj a siker tudatállapotában. A külvilágnak nincs más választása, mint hogy átrendezze magát, hogy tükrözze azt, ami benned van. Ne feledd, nem azt vonzod, amit akarsz, hanem azt, ami vagy. Az pedig, hogy milyen vagy, az uralkodó tudatállapotot határozza meg. Ez a kulcsa minden megnyilvánulásnak, minden csodának, minden átalakulásnak, amit az életedben látni szeretnél. Tehát legközelebb, amikor a valóságodra nézel, ne feledd, csak egy tükörképet látsz. Ha nem tetszik, amit látsz, ne a tükörképet próbáld megváltoztatni, változtasd meg a visszatükröződő képet. Változtasd meg tudatállapotodat, és figyeld meg, hogyan változik veled együtt az egész világ. Van benned egy olyan erő, amely nagyobb, mint bármilyen kihívás, amellyel valaha is szembesültél. Ez a képzeleted ereje. És ma szeretném megmutatni nektek, hogyan használjátok ezt az isteni erőt arra, hogy megteremtsétek álmaitok valóságát. Neville Goddard egy mély igazságot tanított nekünk. A képzelet Isten cselekvésben. Gondoljatok erre egy pillanatra. Minden alkalommal, amikor elképzelsz valamit, szó szerint mozgásba hozod az univerzum teremtő erőit. Tudod, miért sikerült a történelem nagy látnokainak megvalósítaniuk a lehetetlent? Mert ők mertek először elképzelni. A Wright testvéreket például kinevették, amikor azt mondták, hogy az ember képes repülni. Pedig ők már jóval azelőtt látták a repülőgépet a fejükben repülni, mielőtt az elhagyta volna a Földet. Thomas Edison akkor képzelte el az elektromossággal megvilágított világot, amikor mindenki csak a gyertyákat és a lámpákat ismerte. De itt van a titok, amire kevesen jönnek rá. A képzelet nem csak fantázia. Amikor valamit intenzíven, hittel és érzéssel képzelsz el, szó szerint formálod a jövőbeli valóságodat. Olyan, mintha a kvantummezőt úgy programoznád, hogy pontosan azt manifestálja, amit elképztél. Most azt szeretném, ha megállnál egy pillanatra, és elgondolkodnál, mit képzeltél el, arra használtad a képzeleted,
hogy megteremtsd álmaid életét, vagy pazaroltad ezt az isteni erőt, hogy a félelmeidet és aggodalmaidat képzelted el? Most egy erőteljes gyakorlatot szeretnék veled végezni. Csukjátok be a szemeteket, lélegezz mélyeket, és képzeld el, hogy a legnagyobb vágyad már megvalósult. Ne csak lásd, érezd is, hogy érzed magad, ha már megvalósítottad ezt az álmodat. Milyen érzelmek töltik el a szívedet, milyen gondolatok futnak át az agyadon. Tartsd meg ezt az érzést, hagyd, hogy átjárja tested minden sejtjét. Ez az érzés, ez a belső bizonyosság a teremtés igazi titka. Mert amikor a képzeletedben valóságosnak érzel valamit, az univerzumnak nincs más választása, mint hogy azt a fizikai valóságodban is megnyilvánítsa. Neville azt tanította nekünk, hogy amit a képzeletedben teszel, az kész tény. Ez nem egy jövőbeli kívánság, nem egy lehetőség. Egy tény, ami már megvalósult a szellemi világban, és csak a tökéletes pillanatra vár, hogy a fizikai világban manifestálódjon. De itt van a döntőpont. Kitartónak kell lenned. Ahogyan egy terhes nő sem kételkedik abban, hogy életet szül, még akkor sem, ha nem látja babát, ugyanilyen rendíthetetlen bizonyossággal kell táplálnod a képzeletedet. Minden nap szállj néhány percet arra, hogy a megvalósult vágyad állapotában élj. Ébredéskor, elalvás előtt, napközben, amikor csak tudsz, merülj el a megteremteni kívánt valóságban ég. Lélegezz be, légy a képzeletedben, és ne feledd, a képzeleted nem ismer határokat. A képzelet birodalmában nincs lehetetlen. Az egyetlen korlát az, amit te szabsz meg magadnak. Ahogy Neville mondta, az ember olyan, amilyennek képzeli magát. Ezért a mai naptól kezdve döntsd el, hogy tudatosan és erőteljesen használod a képzeletedet. Ne pazarolja tovább ezt az isteni ajándékot a félelem és a kudarc forgatókönyveinek elképzelésével. Ehelyett használd arra, hogy megteremtsd azt a rendkívüli életet, amit megérdemelsz. Mert isteni lény vagy, akit az univerzum teremtő erejének képére és hasonlatosságára teremtett. A képzeleted a varázspálcád, a közvetlen kapcsolatod Isten végtelen erejével. Használd bölcsen, használd tudatosan, és nézd, ahogy a csodák megnyilvánulnak az életedben. És most szeretném, ha megosztanád velem a hozzászólásokban, milyen valóságot kezdesz el ma megteremteni a képzeleted erejét felhasználva. Ne feledd, amit hittel és érzéssel képzelsz el, annak meg kell nyilvánulnia. Ez a törvény. Most pedig megosztom veletek Neville Goddard egyik leghatásosabb tanítását, a végből való élet titkát. Mi lenne, ha azt mondanám, hogy a vágyaid manifestálásának titka nem abban rejlik, hogy akarsz valamit, hanem abban, hogy úgy érzed, mintha már meg is lenne. Neville pontosan ezt tanítja nekünk. Ahelyett, hogy azzal töltenéd a napjaidat, hogy kívánsz és vágyakozol valami után, azt a mentális és érzelmi állapotot kell megélned, mintha már elérted volna a célodat. Olyan ez, mintha egy filmet néznél az életedről, de ahelyett, hogy azt látnád, hogy küzdesz valaminek az eléréséért, azt látod, hogy már a vágyad beteljesülését éled. Hadd mondjak egy gyakorlati példát. Ha új állást szeretnél, ne pazarold az idődet arra, hogy elképzeld az interjút, vagy a kiválasztási folyamatot. Ehelyett érezd magad már abban a pozícióban. Milyen érzés minden reggel megérkezni az irodába? Milyen érzés, amikor megkapja az új fizetését? Hogyan viszonyulnak hozzád a munkatársaid? Milyen döntéseket hozol ebben az új pozícióban? Látod, a tudatalattid nem tudja megkülönböztetni, hogy mi a valóság és mi az, amit élénken elképzeltél. Amikor mentálisan azt az állapotot feltételezed, hogy már megvan, amit szeretnél, a tudatalattid elkezd dolgozni azon, hogy ez fizikai valósággá váljon. Olyan ez, mint amikor új autót veszel, hirtelen mindenhol ugyanazt a modellt kezded látni. Nem arról van szó, hogy több ilyen típusú autó van az utcákon, hanem arról, hogy az agyad arra van programozva, hogy azt vegye észre, ami megfelel az aktuális lelki állapotodnak. Ugyanezt történik, ha a végletekből élsz. Amikor azt a mentális állapotot veszed fel, hogy már elérted a célodat, elkezded észrevenni azokat a lehetőségeket, amelyek mindig is ott voltak, de korábban nem vetted észre őket. Mintha az egész univerzum átrendeződne, hogy megfeleljen az új állapotodnak. Ne feledd, amit igaznak feltételezel, az lesz a valóságod. Ha továbbra is úgy érzed magad, mint aki küzd valaminek az eléréséért, akkor továbbra is ezt a küzdelmet fogod élni. De ha olyan állapotot veszel fel, mint aki már elért valamit, akkor az univerzumnak nincs más választása, mint hogy átszervezze magát, hogy megfeleljen ennek az állapotnak. Az egyik tanítványom nagyon szerette volna, ha saját vállalkozása lesz.
Ahelyett, hogy azon gondolkodott volna, milyen nehéz lenne belevágni, úgy kezdett élni, mintha már sikeres vállalkozó lenne. Korábban ébredt, úgy öltözött, mint egy vezérigazgató, és úgy szervezte a napját, mintha már most is ő vezetné a cégét. Kevesebb, mint 6 hónap alatt véletlenszerű lehetőségek kezdtek megjelenni, és ma már virágzó vállalkozása van. A titok az, hogy hű maradjunk ehhez az állapothoz, még akkor is, ha a fizikai valóság még mindig nem mutat változást. Olyan ez, mintha elültetnél egy magot, nem ásod ki minden nap, hogy megnézd, növekszik-e. Megöntözöd, gondoskodsz róla, és bízol a növekedés természetes folyamatában. Mondd meg nekem, melyik valóságot választod, hogy ma élni fogsz? Továbbra is annak az állapotában fogsz élni, aki akar valamit, vagy annak az állapotát veszed fel, aki már elérte? A választás a tiéd, és ez a választás határozza meg a jövőbeli valóságodat. Észrevetted már, hogy néhány embernek látszólag végtelen szerencséje van, hogy látszólag minden sikerül nekik, míg mások a nehézségek végtelen körforgásában élnek? Az igazság az, hogy ennek semmi köze a szerencséhez. Az egész a feltételezésekről szól, azokról a mély hiedelmekről, amelyeket a tudatalattinkban hordozunk. Képzeld el a tudatalattidat egy kertnek. A hiedelmek, amelyeket hordozol, azok a magok, amelyeket elültetsz benne. Ha azt hiszed, hogy nehéz pénzt szerezni, hogy a kapcsolatok mindig rosszul végződnek, vagy hogy a siker másoknak jár, akkor ezeket a magokat ülteted el. És tudod mit? Pontosan ez az, amit a kertet termelni fog. Neville Goddard mély igazságot tanított nekünk. Változtasd meg az önmagadról alkotott elképzelésedet, és megváltoztatod a világodat. Ez olyan egyszerű és olyan erőteljes. Az önmagadról, az életről, a lehetséges dolgokról alkotott hiedelmeid, ezek teremtik most a valóságodat. Gondolj egy pillanatra a saját hiedelmeidre. Mit tartasz igaznak magadról? A pénzről, a kapcsolatokról, a sikerről? Mindegyik feltételezés olyan, mint egy parancs, amit az univerzumnak adsz, mondván, ez az a valóság, amit igaznak fogadok el. Most pedig vegyél elő egy darab papírt és egy tollat. Írd le egy új igazságot magadról. Nem azt, amit ma a tükörben látsz, hanem azt, hogy ki akarsz lenni. Bőséges vagyok. Természetes módon vonzom a sikert. Méltó vagyok a szeretetre és a tiszteletre. Válasz egy olyan megerősítést, amely rezonál a szíveddel. Olvasd fel hangosan ezt az új igazságot minden nap. Nem mechanikus gyakorlatként, hanem érezd, ahogy minden egyes szó áthatja a lényedet. Hagyd, hogy ez az új feltevés váltsa fel a régi korlátozó hiedelmeket. Mert itt az igazság. A jelenlegi hiedelmeid csak mentális szokások. És ahogyan egy fizikai szokásodat is meg tudod változtatni, úgy a mentális szokásaidat is meg tudod változtatni. Nem kell tovább cipelned magaddal olyan hiedelmeket, amelyek már nem szolgálják a növekedésedet. És ne feledd, az univerzum nem ítéli meg, hogy a hiedelmeid jók vagy rosszak, lehetségesek vagy lehetetlenek. Egyszerűen csak azt tükrözi vissza neked, amit te igaznak feltételezel. Miért ne feltételeznéd tehát a legjobbat? Most megmutatom neked az egyik legerősebb titkot, amivel átprogramozhatod az elmédet és manifestálhatod a vágyaidat. Az elalvás előtti pillanatok erejét. Tudtad, hogy az elalvás előtti utolsó percekben a tudatalattid sokkal fogékonyabb, mint a nap bármely más szakában? Mintha a tudatalattid ajtajai szélesre tárulnának, lehetővé téve, hogy a lehető legtermékenyebb talajba ültesd el vágyaid magvait. Az álmosságnak ebben az állapotában, amikor a tudatos elmét kezd ellazulni, közvetlen hozzáféréssel rendelkezel lényed teremtő erejéhez. Sajnos a legtöbb ember elpazarolja ezt az értékes pillanatot. Ahelyett, hogy ezt a befogadó állapotot a siker és a bőség programozására használnák, folyton a napi problémákon rágódnak, a holnap miatt aggódnak, vagy végtelenül görgetik a közösségi médiát. De te, kedvesem, ezt másképp fogod csinálni. A mai naptól kezdve arra fogod használni ezeket a szent pillanatokat, hogy tudatosan megteremtsd álmaid életét. Egyszerű. Amikor az ágyadban fekszel és elalváshoz készülsz, lélegezz mélyeket és engedd, hogy a tested teljesen ellazuljon. Most idézd fel magadban a már teljesült kívánságot képét. Ha ez egy új ház, érezd az új bútorok illatát, érintsd meg a falakat, érezd a térben való tartózkodás örömét. Ha ez egy kapcsolat, érezd a szeretetet, a ragaszkodást, a mély kapcsolatot az ideális partnered. Ha pénzügyi jólétről van szó, érezd a nyugalmat, hogy a bankszámlád mindig bőséges. A titok az, hogy ezt a képet és mindenek előtt a hozzá kapcsolódó érzést addig tartsd magadban, amíg el nem alszol.
Olyan, mintha egy kérést küldenél az univerzumnak, és az utolsó tudatos gondolatod ennek a kérésnek a megerősítése. Ne feledd, a tudatalattid nem tesz különbséget a valóságos és az élénken elképzelt dolgok között. Ezért van az, hogy amikor úgy alszol el, mintha a kívánságod már teljesült volna, a tudatalattid elfogadja ezt az új programozást, és fáradhatatlanul elkezd dolgozni azon, hogy a fizikai valóságodban manifestálódjon. Olyan ez, mintha a belső GPS-edet programoznád be. Mielőtt elalszol, meghatározod a pontos koordinátáit annak, hogy hová szeretnél eljutni, és miközben alszol, a tudatalattid robotpilótaként működik, és a kívánt cél felé irányít. Legyen ez egy szent rituálé. Kapcsold ki a zavaró tényezőket, kapcsold repülőgép üzemmódba a telefonodat, és szenteld azt a lefekvés előtti utolsó néhány pillanatot annak, hogy tudatosan megteremtsd a valóságodat. Meglátod majd, hogy az életed valóban varázslatos módon kezd el változni. Elérkeztünk ennek az átalakító utazásnak a végére, de valójában ez csak az új életed kezdete, mert most már megértettél egy alapvető igazságot, soha nem adhatod fel, egyszerűen azért, mert már te vagy a valóságot teremtője. Mindaz, amit ma megosztottam veled, nem csak elvont elméletek vagy fogalmak. Ezek az univerzum alapvető törvényei, amelyek Neville Goddard évtizedes tanítás során fedezett fel és bizonyított be. És most ez a tudás az önök kezében van. Ne feledd, a képzeleted nem fantázia, ez Isten saját teremtő ereje, amely rajtad keresztül működik. Minden alkalommal, amikor hittel és érzéssel elképzelsz valamit, szó szerint formálod a jövő valóságát. Nem az a kérdés, hogy megtörténik-e, hanem az, hogy mikor. A mai naptól kezdve kötelezd el magad. Szállj minden nap néhány percet a technikák gyakorlására. Használd ki az elalvás előtti pillanatokat arra, hogy beprogramozd a tudatalattidat. Élj a végből, feltételezve azt a tudatállapotot, amilyen lenni szeretnél. Tartsd a feltevéseidet összhangban a legmagasabb rendű álmaiddal. És amikor kétségek támadnak, mert fognak, emlékezz, sokkal erősebb vagy, mint gondolnád. Isteni lény vagy, akit az univerzum teremtő erejének képére és hasonlatosságára teremtettek. A képzeleted a közvetlen kapcsolatod ezzel a végtelen erővel. Ha ez a videó megérintette a szívedet, ha érezted, hogy ezek az igazságok rezonálnak a lelkedben, oszd meg valakivel, akinek szüksége van erre az üzenetre. Tetszik ez a videó, iratkozz fel a csatornára és aktiváld a csengőt Neville Goddard további mélyreható tanításaiért. Teremtsünk együtt egy olyan világot, ahol minden ember ráébred belső isteni erejére, mert amikor te változol, a világ is veled együtt változik. És ez, kedvesem, az élet igazi csodája. A következő videóig képzeljétek el, higgyétek el, legyetek továbbra is a valóságotok tudatos teremtői. Szeretve vagy, hatalmas vagy, isteni vagy, soha ne feledjétek ezt.